Sziasztok! Rajzoljunk együtt mézes kalácsot! Kezdjük a szemeivel. 2 kört rajzolunk egymás mellé, és ez alá jöjjön a szája. Rajzoljuk meg a fejét. Most jöhetnek a kezei. Nyitni. Folytassuk a lábaival. Ha elkészültetek vele, díszíthetitek kedvetek szerint. Én 3 gombot rajzolok neki. Hullámvonalakkal díszítem a kezeit és a lábait. Ha elkészültetek, színezzétek ki! El is készültünk. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!